álom és szerelem. Katie Ford, egy rész belőled. Forgatókönyv Timo Bent. Zene Ingo Ludwig Frenzel. Szia! Szia! Fényképezte Meinolf Schmidt. Nemzetközi repülőtér, Long Island kórház. Rendezte Helmut Metzger. Úgy néz ki, mint aki pihenni jön egy wellness hétvégére. Tipikus nő. Walter, mit keres maga itt? Ez még nem a mi időnk. Csak tudni akartam, mindent jól csinál-e. Régi élet, új élet. Na igen, azért nem egészen így van. Ha belép az ajtón, elfelejti a dialézist, a folyamatos félelmet. Az átültetés után minden a múlté lesz. A találkozásaink nagyon sokat jelentettek nekem, Walter. Butaság! Felejtsen el mindent. A csatát megnyerte. Éljen! Hát az ajtón és csak előre nézzen. A legnagyobb rendben. Ön aláírta a papírokat, és ugye tudja, hogy nem léphet kapcsolatba a donorral. Igen, tudom. Nyugodjon meg. A vese átültetés manapság már egyáltalán nem szokatlan dolog. Számunkra ez egyszerű rutin műtét. Önöknek igen. Nekem viszont ez az első alkalom. És élet-halál kérdése. Az egyetlen komoly gond általában megfelelő donort találni. A többi már nekünk. Rutin munka, igen. Nem lehetne, hogy már is elaltassanak? Amint a vese rendelkezésre áll. Dr. Rosedale! Mi történt? Őszintén sajnálom, Vivian.
Vivien. Mi az, hogy mi a csodát keres maga? Mrs. Barner, ma reggel késett egy kicsit. Elvehetem ezt öntől? Hillary? Egy perc és itt vagyok. Igen, túl szép lett volna. Az életemnek itt lesz vége. Meg fogok halni. Fejezze be, senki sem hal meg. Ide hallgasson, Walter. A biztató szavai semmit sem érnek. Ne adja fel, álljon a sarkára. Mi történt? Kiderült, hogy még sincs semmilyen szervdonor. Visszavonul ott folyt, ahogy ön mondaná. Hogy léphet vissza egy szervdonor? Az ilyen jó emberek vagy kómában vannak, vagy a műtőasztalon halnak meg. Nem, ez egy élő jó ember volt. Aki önnek adta volna egy vesélyét, léteznek ilyenek? Vagy mégsem, ahogy az én esetemben. Végül meggondolta magát a legutolsó pillanatban. Ez minden. Ez minden. El kell adnom a könyvesboltomat. Minden nap, amikor órákig itt ülök, akkor órákig nem dolgozom. Nincs több pénzem. És amin van, azt Stefaninak fogom adni. Az unokahúgának. Hol is tart most? A 9. hónapban. Senki sincs rajtam kívül. Akkor most jól figyeljen, Vivien. Feladni soha nem szabad. Megértette? Gyerünk, mondja utánam. Feladni soha sem szabad. Jó, akkor ezt legalább tisztáztuk. Szóval tényleg elmentél a klinikára? Ezt el sem hiszem. Pedig így volt. Nézd, én szeretem az autentikus élményeket. Super image egy írónak. Tényleg, elismerem. De ezután, a kiruccanás után, azért elkezdesz írni is, ugye? Na jó, tudod... A kiadó már kezd egy kicsit türelmetlenkedni, és gyakorlatilag már naponta hívogatnak, hogy mi van. Tudod, hogy megy ez, és bocsáss meg, de ez a munkám. Már el is felejtettem, hogy milyen szép Hamptons. Mióta Monika meghalt, nem is voltam ott. Értem. Szóval innen fúj a szél. Sajnálom, én tényleg nem akarlak sürgetni, csak... Nyárra hazautazom. Ne haragudj, hogy megkérdezem, de mit nem értesz azon, hogy kötelező leadási határi? Ne légy már ilyen értetlen. Nem vagyok értetlen. Ott fogok írni. Jó. Nagyon jó. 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 Na jó, szóval itt lesz a pelenkázó, és itt lesz a kiságy. Ez az első időszakban elég lesz. Én tényleg nem szeretnék a terhedre lenni. Hogy érted ezt? Nem költözhetsz rögtön az elején vadidegenek közé. De a barátaim rendesek, és megígérték, hogy segítenek. Szó sem lehet róla, velem maradsz. Oké, de akkor szeretném ledolgozni a boltban. Ezt már egyszer megbeszéltük. Nem akarom, hogy eltarts.
Szeretnék csinálni valamit. Szóval erről van szó. Nem is vagy az anyám, mégis mindent megteszel, értem. Igen. De a keresztanya is valami. Jó reggelt, Mr. Mayman. Jó reggelt, Mrs. Barner. Tudja, hogy én nem akarok ártani önnek. De én ebből élek, ugyanúgy, ahogy ön a boltból. Ami mellesleg most nem megy olyan jól. Láttam, hogy a héten nincs is minden nap nyitva. Beteg vagyok, folyton a kórházba kellett mennem. Igen, de ez ne legyen az én gondom, Mrs. Barner. Nézze, ebből nem fog tudni megélni, ezt jobb, ha belátja. Fel akar mondani nekem? A fenti lakás az üzlethez tartozik, Mrs. Barner. Utcára akar tenni a terhes unokahúgommal együtt? Ezek szerint ön nem egyedül lakik odafenn? A szerződésünkben benne van, hogy az ilyesmiről értesítenie kell. Csak most költözött ide, azért nem mondtam még. Rendben. Kérem, hogy rendezze a tartozását a jövő hétig. Ha nem... Köszönöm, Mr. Mayman. Úgy néz ki, hamarosan együtt kell lakás után néznünk. Mégis mit érek a haladékkal, ha úgysem tudok fizetni? Sosem szabad feladni, nem igaz? Mégis mit tehetnék? Az időm lassan lejár, hogy önnek is. Én is beteg vagyok. Nem. Önnek van célja, Vivien. És van esélye is. Milyen? Nézze, van egy tökéletes jelentkezőnk, aki vesét akart adományozni. Biztos volt rá oka, hogy ezt akarta tenni. És arra is, hogy meggondolja magát. Épp ez a feladat, hogy kiderítse, mi az. Megkeresi az okát, és megsemmisíti. Pont! Nehogy megint azzal jöjjön nekem, hogy hogy volt a seregben. Ez most teljesen mindegy. Találja ki, hogy ki segíthetne önön. Senki sem tud. De! A donor segíthetne. Keresse meg, és győzze meg! A donor anonim. Tilos nyomozni utána. Na, és legfeljebb életfogytiglant kap. Önért és Stefaniért elkezdjük a hadműveletet T-60 perc múlva. És most? Minden a körülményektől függ. Ön már járt itt. A számítógép ott van az előtérben. Nehéz partra szállás lesz. Indulás. Írtó gyorsan ver a szívem. Az jó, akkor még él. Jó napot. Üdv. Tiszta a terep, indulás. Mindjárt vissza önnek, siessen. Igen. Addig álljon őrt. Természetesen. A nevem alatt nem áll semmi. Akkor próbálja meg másképp. Talán van valami azonosító. Esetleg előjegyzési szám? Igen, remek. Próbálja meg, de gyorsan. Ez nem lehet igaz. Ő volt az. Miért? Talán ismeri? Úgy is mondhatjuk. Akkor nyomtassa ki. Támadás 4 óránál. Mit csinál maga ott? Önnek nincs joga használni az adatbázisunkat. Segítséget akart hívni. Uram, hall engem? Orvos vagyok, mi történt? Nyugodjon meg, már is itt vagyok. Elnézést. Valahol erre. Ho-ho. Jó napot. Frey Richards? Második polc balra hátul. Meg is van itt. Üdv, Mrs. Phillips. Ma eladtam 2 szakkönyvet, rajzszeruzákat, egy útikönyvet és egy regényt. Thomas Shield?
Nem, azt nem. Bestsellerek. Ez nem lehet igaz. Pontosan ő az. A pasas a liftből. Ő volt az. Mi van? Van egy nevem és egy arcom. És? Fogalmam sincs, most mit tegyek. I've been feeling, I've been feeling, I've been hurting, but there's no way out. I've been reeling, I've been reeling, I've been a reeling since the day you left. Tudom, a terhes tanfolyamról már elkéstünk, de... Szerinted még eljön? Az ott ő! Ez tényleg ő! A barátnőm a kiadóból jó tippet adott. Régi írógépe van, látod ezt? Uh-huh. Melyik évszázadból érkezett közénk? Ez az ő védjegye, ezen írta az első művét, és az utolsót is ezen fogja megírni. Vigyázz! Segítsek? Nem kell. Ez a nyaralód? Akkor szeretném látni, hol töltöd a telet. A fene egye meg, itt semmi sem történt. Ez nem lehet igaz. Ez a pasas ajánlott fel vesét neked? Igen, de az egész... Meg akarta volt menteni az életedet? Névtelenül, oké? Nem, nem oké. Megmenthetné az életedet, erre visszalép. Eljön ide nyaralni egy csini babával a vörös szőnyegről. Beszélnem kell vele. Egyszerűen csak beszélek vele. És? Megérkeztél már? Hogy néz ki a ház? Zöld. Elértem. Találós kérdés. A zöld az jó? Üdv, Vivien vagyok. Egyezik a vércsoportunk, de ő megfutamodott. Nem. Üdv, Vivien vagyok. A kórházban találkoztunk, a liftben. Üdv, Vivien vagyok. És felvettél már valami kertészt? Uh-huh. Beszéltem egy nővel, aki... elfelejtettem a nevét. Remélem, a kert már tökéletes. A tökéletes kicsit másképp néz ki. Nézd, szerintem már ott kéne lennie. Twin Brooks Gardens a cég neve. Menj! És te fizettél már annak a nőnek? Nem. Ah, az ember falra festi az ördögöt. Volt egy időpontunk, igaz? Megegyeztünk valamiben, kitűzött időpontra. Igen, úgy is mondhatjuk. Na ide hallgasson, én nem ehhez vagyok szokva. Épp ezért vagyok itt, úgy értem... Nézze, én nem azt vártam, hogy... Szóval, érti... Kerek mondatokban beszéljen, az sokat javít a kommunikáción, higgy el. Igen. Az, hogy miért nincs elvégezve valami, senkit nem érdekel. Oké, jó, kösz, értem, értem. Jó, beszéljünk világosan. Egyenesen, térjünk a tárgyra. Még mindig rendezni akarja a dolgot? Más vágyam sincs, higgy el. Jó van. Csak nem akar nekem fizetni, érte? Ha előre fizetek, akkor talán előnyt élvezek, nem? Kivel beszélsz? A kerti törpémmel. Én kerti törpe vagyok? Ne kapja fel a vizet. Maga nem tette a dolgát, nem én. Egyszerűen tegye rendbe a kertet. A kertet? Az ügynököm szerint a Twin Brooks Gardens a legjobb csapat. Szeretném megtapasztalni.
Na és? Tudja már, hogy ki vagy? Én vagyok a kerti törpéje. Mi? Te laptopon írsz, nem az írógépen. Ezt nem lehet írásnak nevezni. Akkor inkább foglalkozz velem. És van valami fogalma a kerti munkára? Ugyan már. Van ennek jelentősége? Persze, hogy van. Így a közelében lesz. Okos lépés. Jó stratégia. Tetszik. Mást is szed a vérhigíton kívül? Ön a kertben dolgozik. Ő ül a trónusán, elkezdenek beszélgetni, meg nyílnak egymásnak, és amikor már elég jól ismeri, bingo! Soha többé nem vesz rá ilyen hasoncsúszásra. Hasoncsúszás? Olvassa el a könyveit. A férfiban megvan minden, ami egy nőnek ellenszenves. Felelőtlen, nem szereti a kötöttséget, az életét a szexnek és a futókapcsolatoknak szenteli, meg az alkoholnak. Vagyis igazi győztes. Tessék? Azt teszi, amit akar, mert megteheti azt, amit akar. Ez a győztesek meghatározása. Ön végül is melyik oldalon áll, Walter? Fogadja el a kertészállást. Tomás ér egy bombiván, olcsó tanácsadó, olcsó hímsovinisztáknak. Hogyan feküdjünk be ezer nő ágyába? Hogyan kerüljünk ki az életbe minden felelősséget egy szarházi, ha engem kérdez? Oké. Jól van, akkor meg kell halnia. Hogy mondja? Majd mi lekapcsoljuk. Jó szervdonor. Ezt tudjuk a lopott papírokból. Átesett a ló túloldalára. Csak még akarom ölni. Akkor rögtön kapna egy vesét. És sok más embernek is szívességet tennénk. Jól van, rendben, elfogadom a kertészállást. Megbeszéltük. Hello. Üdv. Michael, el tud vinni. Ugyan, ne fáradj, majd hívok magamnak egy taxit. Igen? Én vagyok. Most már megvan a számom. És honnan van meg az enyém? Szia, Thomas. Viszlát. Szia. Ez nem az a kis nő volt a díjátadóról? De. Hogy is hívják? Ő volt az a... Én is ezt akartam kérdezni. Nem adott névjegykártyát. Egyáltalán nem volt könnyű egész idő alatt kerülgetni. Igen. Szerintem sem túl előrelátó. De azt már sokszor akartam kérdezni, hogy tud számokat menteni nevek nélkül? Mindegy. Úgysem fogod felhívni? Sosem teszel ilyet. És nincs is rá időd. Épp az új könyveden dolgozol. Mondd, hogy dolgozol az új könyveden. Soha nem voltam még ennyire kiégett. Még soha. Hé, ezt ne csináld. Én viszem a bőrömet a vásárra. Ja, kösz. Ez tényleg sokat segít. Mikor kezd végre a kertésznéni?
már hivatalos? A pénzt kifizettem, és kertész vagyok. Van itt egy csomó szakirodalom a témában. Te jó ég, ezt mindet lehetetlen átnézni. Én is tudom, ezért különféle szempontok szerint szortíroztam. Ez itt? Remek, ha az ügyféllel akarsz beszélni. Nagyon jó közhelyek vannak benne, mint például a jó dolgokhoz idő kell, vagy ez csodálatos lesz, így higgy el. Ez remek, ha formákról van szó. És ezt itt feltétlenül el kell olvasnod, az alapok. Mit ültesse a napra, mit árnyékba, mit milyen talajba, stb. Nagyon fontos. Értem. Igen, de ne tedd tönkre, mert félretettem az egyik ügyfelednek. Vannak ügyfeleim? Mondta egyáltalán ez a Thomas Shield, hogy mit kell csinálni a kertjével? Nekem nem, de a cégnek igen. Mi is a neve? Twin Peaks, Twin Books, Twin Brooks Gardens. Nyilvánvalóan egy nővel beszél telefonon. Igen. Biztosan a kisegítőm volt. Igen, de ezért néztek engem a helyettesének. Ostoba véletlen, amiről én nem tehetek. Vagy nem annyira. Aha. Én csak egy dolgot értek. Segítségre van szüksége. Igen. Egy megbízásban, amit tőlem lopott el. Igen. Nem nevezném ezt lopásnak. Eltette az előlegemet. Ellopta. Erről egyáltalán nem én tehetek. Már rég el kellett volna kezdeni azt a munkát. Igen, de előleg nélkül sosem dolgozom. De most már, ha akarnék, se tudnék. Igazam van? Nézd. Itt várjon! Teljes átalakítást kell végeznie. Ó, atya úristen. Ahogy mondja. Na jó, nézze meg. Ezt nem tudom megcsinálni. Úgy van. Ebben teljesen egyetértünk. Akkor visszakaphatnám a munkámat? Kérem, segítsen nekem megcsinálni. Eszem ágában sincs. Adja vissza a pénzemet, utána beszélhetünk. Már elköltöttem. Tartozásom volt, hosszú történet. Muszáj Thomas Shield közelében lennem, kérem. Szerelmes? Nem. Így zajong egy kerti törpe, igaz? Nagyon szép hangja van. Muszáj ezt csinálnia? Ez nem lehet igaz. Hogy megy a dolog? Jól, jól. Miért? Még ezt maradok egy kicsi. Ezt valakinek már meg kellett volna csinálni. Nem igaz? Bedöglött, szerintem. Igen, bedöglött. Ez lehet a magyarázat arra is, hogy délután fél egykor kell fel. Kritizálja az életmódomat. Ez számomra teljesen új. Nem fogom sokáig undatni, Mr. Shield. Csak teszem a dolgomat, és ön is tegye a sajátját. Inkább nézelődöm. Nem muszáj dolgoznom. Hazudós. Tessék? Az utolsó könyve másfél éve jelent meg. Az új regényt a könyvvására várják.
De még egy egyszerű kivonat sincs a kiadónál, vagyis a szerző nem írt semmit. Tehát ön nincs kész. Nagyon is dolgoznia kéne. Gondolom, azért jött ide, hogy írjon. Egy ketti törpe, aki ért a könyvekhez. Nocsak. Na jól van. Mindenki tegye a dolgát. Mennyi időre van szüksége? A jó dolgokhoz idő kell. Lefogadom, hogy ön is így érvel a kiadónál. Csodálatos lesz. Higgy el! Ő a gyerek apja? Én nem nevezném annak. Egész máshogy képzeltem el. Igen? Uh-huh. A leírásod alapján egy szörnyet. Beszélj vele. Nem. De hát ő a gyereked apja. Felejtsd már el. Még azt se tudod, mit szólna. Csak egyetlen éjszaka volt. És akkoriban épp együtt volt valakivel. Képzelheted, mit szólna ehhez? Ráadásul alig ismerem. Próbáld megismerni. Egy gyerek mindent megváltoztat, és nem csak számodra, hidd el. Szóval akkor megmondta a magáét? Csak próbáltam, de a pasas csak provokálni akart. Na és hagyja csak, hadd provokálja. De a pasasnak egy vesét kellett volna adnia. Ne hagyja, hogy övé legyen az utolsó szó. Nézze. Mi az? A dialízis eredményei, átnéztem őket. Hogy szerezte meg? Vivien, az értékei süllyednek. Én is tudom, ezt én is tudom. Majdnem ott tart, ahol én. El fog ájulni. Remegni fog a keze. Lássa már be végre. Egyikünknek sincs túl sok ideje. Én ezt nem értem. Ez a Tomás Schill nem olyan alak, aki önzetlen tettekre képes, önkéntes donor. Kockázatot vállal egy idegenért. Vajon miért tette? Nem tette meg. De szándékában állt. És egy ilyen öntelt hólyaghoz ez egyáltalán nem illik. Vivien. Rossz kérdésekkel foglalkozik. Aggódik értem, igaz? Én is szeretem magát, Walter. A gödör ne legyen mélyebb, mint a földlabda, jó? Aha. Nem bírják a sok földet a törzsük körül. Oké. Okay. És? Milyen a megrendelő? Nagy képű és gonosz. Akkor nincs túl nagy esély a tervére. Nem igazán, sajnos. Mégis mit várt egy művész lélektől? Azt nem árulhatom el. Ön egy igazán rejtélyes nő, ezt tudja, ugye? Ön flörtöl velem? Azt hiszem, ezt megérdemlem. Végül is ellopta az előlegemet. Az ön ötlete volt. Azt oda le, jobbra. Oké. Okay.
Mivel foglalkozott korábban? Mielőtt felfedezte a kertészeti tehetségét. Vizuális művészetre tippelek. Később a kézképet majd élvezni fogja, de ne kritizálja a módszeremet. A módszerét? Szinte semmit nem halad. Ahogy ön sem a saját munkájával. Mégis honnan tudja? Mert nem is olyan rég még egy konzumlánnyal flörtölgetett. Ja, értem. Nem művészet, hanem pszichológia. Egyszerűbb. Néha elolvasom a bulvárlapokat. Minden rendben? Minden rendben. Vivien! Vivien! Mennyi ideig voltam eszméletlen? A tojás 5 percig főtt. Úgyhogy pár perccel tovább. De elég sokáig ahhoz, hogy pánikba essek. És ha pánikba esik, akkor főz. Ön egész nap nem is evett. Csak céltalanul járkált fel alá a kertben. Ön figyelt engem? Zöldségbalettet adott elő, pontosan az orrom előtt. Minden itt megforduló gyengenőnek jár ez a kulináris mentőcsomag. Jó, önnek jobban megy. Sikerült megbántania. De ne aggódjon, nem az esetem. Nem, én önhöz határozottan öreg vagyok már. Azt azért nem mondanám. Ha nem tévedek, a műveiben van egyfajta számítási képlet, egy művészi egyenlet. A kozmikus egyenlet. Hogy számíthatja ki egy férfi a hozzá legjobban illő nő életkorát? Kemény kötésű, több mint 3 millió eladott példányon. Ezt a képletet a pedofíliára is lehetne alkalmazni, kipróbáltam. Azt hiszem, a kerti munkára való felkészülését túlzásba vitte. Mr. Shield, szeretnék valamit mondani. Elnézést. Az ügynököm hív. Michael! Nem, én nem felejtettem el. És hol? Akkor a szokásos helyen, már is indulok. Maga nem is a régi Royal gépen ír? Ugyan már, a marketingesek találták ki. Tényleg? A szerződésemben benne van, hogy használnom kell. De ne áruljon el. A régi Royal, egy hófehér papírlap és egy pohár viszki. Ezt olyan szépnek találtam. Igen, de csak az eladási példányszám miatt kell. Kár, ez volt az egyetlen, ami tetszett önben. Sajnálom, el kell mennem. Ez fontos, Mr. Shield, szeretnék beszélni önnel. A maga munkatempójában addig ki is nő a fű, amíg lenyírja, ha? Ezért, ha nem tévedek, akkor mi hamarosan úgyis újra találkozunk, igaz? Én csak ne szeretném... Ne is folytassa. Seggfej.
Kérem, ne kerteljen, csak mondja el az igazat. Rendben, Vivian. A gyógyszerei a csúcson vannak. Ezt én is tudom. Elértük a felső határt, nem tudjuk tovább növelni az adagját. Már csak a dialízis számít a lefolyásban. Úgy érti, a hátralévő életem lefolyásában? Igen. Mennyi időm van még hátra? Azt annyi minden befolyásolhatja. Egyszerűen nem lehet megmondani. Mennyi van még? Elnézést. Pár hónapja. Talán több, talán kevesebb. De addig talán még találunk egy új donort. Egyáltalán nem valószínű, Vivian, hogy találunk még egy megfelelő donort önnek. Ezért... Nagyon jó. Mikor olvashatunk valamit öntől? Olyan rég hallottunk erről, hogy jönnek a pletykák. Vége, kiégett. Köszönöm. Ön is tudja. Kiégett? Szerintem nagyon jól van. Topon van, sőt, én már bele is olvastam a kéziratba. Ez tényleg érdekes, mesélj. Tomás ezt nem bírja, de valamiért engem is fizetnek. Akkor tartjuk a határidőt. Okoztunk már valaha csalódást? Kérünk még egy kis időt, még nem sikerült választani. A nevek már megvannak. A számokat még kitaláljuk. Szeretnék egyedül hazamenni. Írni, remélem. Holnap korán kell kelnem. A kertésznő mindig óriási zajt csap. A kertésznő, a fűnyíró. Reggelt. Üdv, Mr. Shield. Vivian. Reggeli. Remek. Kösz szépen. Igen. Carl Jessen. Tomás Shield. Carl kisegít, segít nekem a nehezebb munkákban. Ez nagyon jó ötlet. Jó étvágyat. Te meg mit keresel itt megint? Szendvicset csinálsz a kerti törpének? Mi ütött beléd? Na, ez egy jó kérdés. És? Kapok rá választ is? Végül is csak egyetlen válaszért jöttem. Vivian tegnap rosszul lett. De tudod a nevét? Tegnap elájult. És ilyen már történt velem egyszer.
Mónikával. A feleségedre emlékeztet? Oké. Vivien más. Talpra esett. Vicces. Más? Más, mint a kalandjaid? Szívesen elhívnám randira. Egy randevú? Mármint mi? Miért ne? Úgy is tartozik nekem. Minél többször játssza ki ezt a kártyát, annál hatástalanabb. Ez most igen vagy nem? Rendben, megbeszéltük. Akkor ma este. Hisz még nem is mondtam igent. Önért megyek. Most valaki gyorsabb volt nálad? Szokás szerint figyeli, mit csinálok? Rosszabb. Már ki is hallgatom. És? A kozmikus egyenlet. Emlékszik, milyen élesen bírálta az életmódomat? Ne. Az ostoba számítása, amiből eladott 3 milliót. Önt az zavarja, hogy a barátnőim mindig sokkal fiatalabbak nálam. Érdekes. Értem. Ez a fiú 15 évvel fiatalabb. Nagyon kedvesen számol, köszi. Csak szeretnék segíteni. Kárlal? Mégis miért? Mert ilyenkor az ember vizsgahelyzetben érzi magát. Ez így van, különben miért habozott? Úgy érzi, hogy hátrányban van, pedig akkor sohasem hátrány. Ön már tapasztalt és önálló. Gondolja végig, miért akar egy tűzmanó randizni önnel? Tűzmanó? Miért éppen tűzmanó? Az szokott a kert körül ugrálni. Kárl, azt hiszi, titkolok valamit, és én csak szeretném... Ez jó. Ez a titok lesz az ön fegyvere. Ne mondja el a titkát. Most ő hívta meg vacsorára. Neki fontos ez az este, nem önnek. Ilyen egyszerű. És eszébe ne jusson pusztán a kedvében járni, mert zátonyra fut. Így működik ez a korkülönbséggel. Higgyen nekem. Jó? Gyorsan rákerestem az internetes profiljára is. Igen? Na és miért? Meddig tartott a leghosszabb kapcsolata? Ön túlságosan kíváncsi. Igen. Na jó, 3. Év? Hónap. Mert nem találtam meg az igazit. Jó? Kár, szeretnék valamit elmondani. Akkor ezért kell az a fickó. Igen. És ezért nem tudom, hogy... Köszönöm. Én azt hiszem, most mennem kell. De az estének még nincs vége. Nincs, de az unokahúgom terhes, és azt hiszem, ő is vár. Ó, hát én jól vagyok. Maradj csak. Szia. Jó estét. Szia. Jó szórakozást. Na jöjjön!
Miért gondolod, hogy nem érdemled meg? Mit nem érdemlek meg? A szerencsét. Azt hiszed, neked nem lehet szerencséd, igaz? Gyere, mutatok valamit. Igen, és? Türelmetlen vagy. Nem látok semmit. Hagyd, hogy meglepjelek. És voilà! Hát ez meg mi? Egy markoló. Azt látom. Nézd, ha egyedül akarod megcsinálni Tomás Schild kertjét, az vagy 100 évig fog tartani. Tudod, hogy téged minek nevezett? Tűzmanónak. Nem csoda. Elrontottam a közös reggeliteket. Ah, valóban? Ő téged akar, és én is. De én csókoltalak meg. Nos, parancsolj. Nem, azt már nem. Beszállás. Nem. Gyerünk. És indulás. Ez az. De melyik kar, micsoda? Ez itt a hátra, és vissza. Jó, várj egy kicsit. Jó, stop, oké. Okay. Nem rossz, ez az! Na csak! Mutasd! Felemelni! Gyere! Ezzel fel tudod emelni. Áj, várj, egy kicsit! Ne lökj le! Hogy van? Hé! Óvatosan! Jó reggelt. Hol van Walter? 5 perccel korábban érkezik, a katona erről ismerszik. Walter meghalt, Vivian. Szörnyen sajnálom. Walter halott. Jó reggelt, Vivian. Mellette voltam. Nagyon gyorsan ment el. Azok voltak az utolsó szavai, hogy soha nem szabad feladni. Köszönöm a bátorságát. Tulajdonképpen mi az ördögöt csinálod? Ledolgozom az előleget, ami még maradt belőle. Adok még egy kis pénzt, akkor abba hagyja. Ilyen rossz volt a randi. Ma nincs hangulatom a szurkálódós játékunkhoz, jó?
Lassan már minden sarkot feltúrt. Kivéve ezt a gasztit. Az hortenzia. Igen, az csak körbe túrta. Az a kedvenc virágom. Szépnek találom, ön nem? De, de. Csodálatos. Nézze, Vivien, ön legalább olyan eredményesen ás, ahogy én írok. Mit szólna, ha tartanánk egy kis szünetet? Nincs szurkálódás. Nem akarja elmondani, hogy mi baja? Egy nagyon jó barátom, Walter. Ma meghalt. Csak úgy, búcsú nélkül. Sajnálom. Mi történt vele? Vese eléptelenség. Évekig járt dialízisre, és most nem bírta tovább. Nem talált vesedonort. Mr. Shield. Thomas. Igen, jól van, Thomas. Mit keresett ön a kórházban? Ismert az arca, rajta van a könyvborítókon. Walter látta önt. A transzplantációs központban. Miért volt ott? Kutatás volt a könyvemhez. Rajta volt a műtéti listán. Na és ezt honnan tudja? Egy dialízis legalább 6 óráig tart. Szerintem Walter unatkozott és meghallotta. Igen, mondom, hogy kutatás volt. Tudni akartam, hogy zajlik egy transzplantáció. Az egész procedúra. Hogy mondja? Ezért műtőasztalra feküdt volna? Csak ezért? Autentikus kutatás. Jót tesz az image-nek. Maga tényleg egy óriási seggfej. Hogy mondja? Elgondolkodott már valaha rajta, hogy ez milyen reményt adhat az embereknek. Egy donor. Az az élet. Lehet, hogy valaki épp most fibrillál. Valaki épp most hal meg, akinek megígérte, hogy segíteni fog rajta. Én nem ígértem meg senkinek. Igenis, megígérte. És ezt ön is pontosan tudja. Azt mondta, hogy óriási seggfel vagyok, Michael. Igen, ez az imidzsed. Erre költünk mi sok-sok pénzt. Nem szép, de megéri. Talán ez az út téves. Talán az egész csak egy tévedés. Michael, talán ezért nem tudok már írni, mert minden, amit leírtam, az mind tévedés. Áú! Hé, Thomas! Mi történt? Halló? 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 Kérem, ezt itt írja alá. Ez meg mi? Egy kificamodott vál, nem lábtörés. Fájdalomcsillapító. Egy tabletta naponta 3-szor. Ki fog róla gondoskodni? Hogy érti ezt? Nem szabad megerőltetnie magát. Semmi házi munka, semmi főzés. Semmi ilyesmi. Csodálatos. Ő lesz az. Hé! Maga! Kis vakond, várjon csak! Egy pillanat! Én? Igen. Tudja, van egy aprócska problémánk. Tomásnak kiugrott a válla. Mert maga annyi lyukat ásott mindenhová. És mit akar tőlem? Ha már úgyis itt van, ápolja pár napig. Azt akarja, hogy én ápoljam a pasast? Kiásta a gödröket és nem zárta le őket. Fizeti a biztosítása? Mi? Nekem nincs is olyan. Nézze, Tomás ivott, mert ön hiányzott neki, és ezért esett bele a gödörbe is. Úgyhogy ezt vagy lerendezzük barátilag, vagy a bíróság előtt. Be akar perelni? Fájdalomdíj, kártérítés. Na jó, már csak ez hiányzott. Igen, minden összejött. És ha még a munkakiesést is beleszámítom, akkor fiú. Azt mondja, nem tud mozogni? A fájdalmai vannak. Akkor nem is tud lázadozni?
Igazán nem tudom, hogy minősítsem ezt a kérdést. Jó, megcsinálom. De csak pár napig, amíg meg nem szokja a helyzetet. Rendben. Nézzenek oda, él! Mit keres maga itt? Ön ivott, és engem idekényszerítettek. Idekényszerítették? Miért? Hogy életben tartsam. Ez volt a legtöbb, amit a barátjának ígérhettem. Először is Michael már nem a barátom. Másodszor pedig a luxus életvitelemnek köszönhetően megválogathatom a látogatóimat. Igen, sok látogatója van, igaz? És már is újra témánál vagyunk, igaz? Ön nem tud egyedül lenni. Ez teljesen jól illik az infantilis vacak regényeihez. Inkább csak hagyjon egyszerűen békén. A barátja akkor beperelne. Bizonyára sikerrel. Sosem tenne ilyet. Ön nem ír. Csődbe fog menni. Neki nem lesz jutaléka, ezért be fog perelni. Igen. Hol biztos. Persze. És most? Teljesítem a pontokat, és eltűnök. Első pont. Reggeli. Fél három van. Igen, és ön másnapos, nem én. Mindig bámulni fogja, hogy mit csinálok? Mit csináljak ilyen fájós karral? Írjon. Egy infantilis vacakot? Ez tényleg nagyon fájt. Pedig minden könyvem nagy siker. Ha tele a pelus, az is siker, pedig csak kaki. Oké. Oké. Így van, ön nyert minden vonalon, rendben? Hú. Remek. Van gyertyája? Fent a szekrény tetején. Pedig önt romantikára teremtették. Igaza van. Soha többé nem volt kapcsolatom. A feleségem halála óta. Nem tartozik nekem magyarázattal. Igen, tudom, de én... nem jól viselem a magányt. Igaza volt. Hogy halt meg? Mónika azt másolt. Elmentünk sétálni. És hirtelen a semmiből rohama lett. A befúvó a kocsiban maradt. Az életért futottam. A kocsiig, aztán vissza hozzá. De túl késő volt. A karomban halt meg.
Sajnálom. Mindig azt hisszük, hogy az élet megy tovább, aztán mégsem. Mindig emlékezni fog arra a napra. Arra a pillanatra. Ismeri az érzést? A nővéremmel 10 éve balesetet szenvedtünk. Én vezettem. Én megsérültem, de Emma meghalt. Az ember szeretné megváltoztatni a múltat. Legalább egy rövid időre. Vivian! Hé, sajnálom, azt hittem, hogy te... Semmi baj, de Vivian nincs itthon. Én átadom az üdvözletedet, jó? Vagyok, de a könyveid inkább férfiaknak adnak tanácsot, nem nőknek. Szóval, most elmehetek? Mondanod kell valamit, vagy hogy működik? Na igen. Ez rémesen hangzik. De a te napod már is kezdődik kint a kertben. Hihetetlen. Nem. Azt akartam mondani, hogy olyan jó veled. Kérlek, maradj. Azt hiszem, velem nincs rendben valami. Miért? Én még mindig nem bocsátottam meg önnek, Mr. Shield. A donor ügyet. Tudom. Egyébként hazudtam. Nem a könyvemhez kerestem élményeket. Hanem? Monika szeretett volna szervdonor lenni. Én tudtam is. Amikor eljött az ideje, és az orvosok megkérdeztek, és azt mondták, gyorsan kell dönteni. Egyszerűen nem tudtam elengedni. És nemet mondtam. Ezért akartál vesét adományozni? Igen. Azóta minden áldott nap szégyellem magam ezért. Ez volt az utolsó kívánsága. És én nem teljesítettem. Úgy érzem, jóvá kell tennem. A donorok életeket mentenek, Thomas. Ez igaz és biztos. Igen, azt mondják. Sokaknak ez az utolsó esélyük. Igen, de én nem kapok vele esélyt.
Talán meg kellene tapasztalnom, hogy megértsem. Mit akarsz megérteni? Hogy ez hibás döntés. Hogy kés alá fekszel, hogy megcsonkítanak. Ettől nem múlik el a bűntudatod. A bűntudat talán mindenek felett áll, érted? Azt hiszem, mennem kell. Mit csinálsz? Talán valami rosszat mondtam. Nem indul be az autóm. Mit csinálunk mi itt, Vivian? Haza akarok menni. Hazavihetlek? Nem. Hívok egy taxit. Nem, nincs rá pénzem. Az mindegy, majd én adok. Az ágyban kötünk ki, hogy aztán pénzt kérjek tőled. Azt hittem, haza akarsz menni. Ez nagy hiba volt, felejtsük el az egészet. Jó. Lefeküdtél a pasassal, aki megmenthette volna az életedet? Az egész egy nagy hülyeség volt. Oda menni és feltúrni az egész kertjét. Nem, még mindig egy potenciális lehetőség. Beszélj vele, különben én fogok. Ah, igen, inkább beszélj a gyereked apjával, az is egy potenciális lehetőség. Nem megyek oda többé, már alaposan megismertük egymást. Sosem szabad feladni, Walter is mindig ezt mondta. Én nem adom fel, csak nem zaklatom azt, aki nem akar segíteni. Igen, és mi a terv? Mire készülsz? Azt még magam sem tudom. A boltot el fogom adni, és az ára a tiéd lesz. A kezdeti időszakra elég lesz, az biztos. Ez most komoly? Lemondasz az életedről? Amikor anya meghalt, azt hittem, ilyen csak egyszer történik az életben. És most mi lesz? Fogalmam sincs. Visszajön? Fogalmam sincs. Egy valami biztos. Ő tényleg más. Igen. Nekünk befellegzett. Lenne, ha ezeket... Hortenziákat. A... Igen, ha meg tudnám menteni... Az ügyfélért mindent. És Vivian? Nem jön többet? Nem. Ez Vivian kedvenc virága, tudta?
Úgy tervezi, hogy egész nap bámulni fog. Elnézést. A főnöke se nagyon szerette. Vivian úgy nem is tud dolgozni. Talán ezért sikerült félre pár dolog. Hogy lehet ilyen ostoba? Bárki másnak leesett volna, hogy Vivian nem tájkertész. Vesedonor kell neki. Félreértés volt. Vesedonor? Igen. Viviannek volt egy barátja. Walter. Mesélt róla nekem, akinek vese problémái voltak. Aha, és honnan tudja a kertész? Vivian hazudott nekem. Érted? Kezdettől fogva. Neki csak a vesém kellett volna. Ennek a Walter? Igen, neki. Neked baj van a füleddel? Nem, jól hallak. Csak szórakozott velem. Hát ez legalább megmagyarázza, hogy miért úrta fel a kertet. Ez mindent megmagyaráz. Egyszerűen rám szállt. Mindent tudott. És most mit akarsz tenni? Mit csinálsz? Ez remek. Ja. Ez is valami, ha dühös legalább írni fog. Vivian? Egy perc és ott vagyok, drágám. Jön a baba. Várj, ne mozdul, hívom a mentőket. Ez annyira fáj. Ha hiszed, ha nem, ez így jó. Azt hiszem, beszélni. Ne, gyere, gyorsan segíts nekünk, gyorsan, gyere már! Mindjárt itt lesznek, mindjárt itt lesznek. Nyugalom. A párnákat, hozd már ide a párnákat a kanapéról. Óvatosan. Hello. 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 Nem úgy van, hogy az összehúzódások lassan jönnek. Valahogy úgy. Mindjárt jövök. Hová mész? Engedjen ide! Üdv! Csak nyugodtan! Minden rendben lesz. Lélegezzen be mélyen, és most ki? Igen, így nagyon jó. Nyugalom. Így jó, nagyon ügyes. Vivian. Vivian. Vivian! Vivian súlyos beteg! Vese elégtelenség! Visszajöttünk. Hadd mutassam be neked Emmát.
Szia, Emma. Szia. 3800 gram. Épp és egészséges. Milyen szép. Majdnem 2 hónapig aludtál. Minden nap itt voltunk. A műtét után mesterséges kómában tartottak. Nagyon veszélyes volt téged a te állapotodban megműteni. Milyen műtét? Kaptál egy új vesét. Hogy érzi magát Vivian? Mondja meg ön. A labor eredményei teljesen rendben vannak, ami óriási szerencse. Ki volt a donor? Sajnos nem mondhatom meg. Ezt ön is tudja, Vivian. Minden rendben van Emma és Daniel között? Igen, és ma már 3-szor volt nála. Ha, ki gondolta volna? Hé, ez egész másképp néz ki. Tetszik? Igen. Carl segített benne. Hű. Egy rész belőled. Ez Thomas új könyve. El kéne olvasnod. Köszönöm. Vivian, olvasd el. Egy rész belőled, írta Thomas Shield. Ezért van itt a régi Royal Chrome, a nehézkes régi írógép. Vivian egyszer azt mondta, ez az egyetlen, amit szeret bennem. Köszönöm. Valami személyeset, vagy csak egy autogramot? Elég egy autogram. Aki még autogramot akar, kérem álljon sorba. És vigyázzanak a lépcsőn, egy kicsit meredek. Valami személyeset, vagy csak egy autogramot? Valami személyes dolog jó lenne. Köszönöm. Valami személyeset, vagy csak egy autogramot? Csak egy autogramot kérek. Köszönöm. Valami személyeset, vagy csak egy autogramot?
Nem hiszem, hogy ennél személyesebbet adhatnál. Thank you.